1. És elvileg, ha minden igaz, minden működik. Hello, sziasztok, kedves barátaim! Én Jani vagyok, és ez a Maja Games. Köszöntelek benneteket. Na hát, hölgyek, urak, eljött az idő, amit meghirdettem. A Porosz World Conquest-et megpróbáljuk létrehozni, és elkezdünk játszani akkor Poroszországgal itt az 1.13.8-ban. Jó, alapbeállítások. Hello, sziasztok! Szerbusz András, szerbusz Lovag, hello, sziasztok! Üdv újra itt. Örülök, hogy itt vagytok már így a kezdetek kezdetén. Sziasztok! Na, szóval, az a helyzet, hogy alapbeállításkon fogunk menni, tehát nincs itt semmi nagy bármi nemű mókolás itt a beállításokban, meg ilyesmi, szóval tényleg az alap hát relatíve középszintű, ha úgy nézzük, beállításokon fogunk játszani. Bocsánat. Szóval semmi tényleg nagy vászizdász. A kérdésem közben az lenne hozzátok, szerbusz már, köszöntelek tégedet is itt a Maja Games csatornán, hogy hallani rendesen, tiszta a hang, meg ilyesmi, mert most itt engem megviccelt a technika az elmúlt 3 percben, és eléggé pipa lettem mindjárt kezdésből. Jó, király. Ja, akkor jó. Hallani rendesen. Jó. Akkor jó. Na, szóval Poroszországgal fogunk akkor játszani. Ugye Poroszországról annyit tudni kell, hogy ugye itt a napóleoni háborúk után vagyunk, ugye történelmileg, és Poroszország egy rettentően előre haladott, katonai technológiában is, és gazdasági szempontból is egy elég durva reformot vittek végbe a Hohenzollerek a poroszoknak az irányítása alatt, és jelenleg itt az 1836-os kezdéskor a porosz király, mert ugye Poroszország az még itt királyság, a porosz király az tényleg a Hohenzollernák nagy reformokat vittek végbe, ezt szóval elég komoly országnak számít. Tehát Poroszország itt ekkoriban már vetekszik Európa nagyjaival, nem hiába volt, hogy történelmileg is úgy alakult, hogy maga ugye ők voltak a német egységnek a vezetői. Jó, még egyszer, tehát sziasztok, újonnan jövök, köszöntelek titeket is itt a Maja Games csatornán. Tehát még egyszer, beállítások, alapok lesznek, tényleg semmit nem állítok el, annyi, hogy a Formable Nation az ollon van, de szerintem az mindenkinek ollon szokott lenni, nem fogok tényleg belenyúlni semmibe. Na, kezdjük is akkor el. Csatlakozási kérelem. Szervusz, hello. Sziasztok. Újonnan jövök is. Na, szóval. Kezdjük is el akkor a játékot. Na, itt is vagyunk Poroszországgal. Őszinte leszek, egyetlen egyszer teszteltem a játékot így privátban. Nem tudom, hogy fog összejönni az a terv, amit én tervezek. Bízom benne, hogy minden, amit elterveztem, az ki tud vetülni majd mindenre, ami létezik a világba. Na szóval. Itt vagyok újra. Na szóval. Bárkinek bármilyen kérdése, óhaja, sóhaja van, kérlek benneteket nyugodtan írjátok meg nekem chaten, nagyon-nagyon szépen köszönöm. Na, kezdeti lépések. Amit én eddig észrevettem, tehát Poroszországgal én még nem játszottam, aki követte akár a tevékenységemet, a csatornámat, akár a YouTube csatornámat, ugye van egy magyar végigjátszásom, és most már egy afrikai, egy sokotó végigjátszásom is, és akkor most így közkívánatra a többség döntése alapján akkor így Poroszországgal fogok elkezdeni ténylegesen játszani. Szóval nincs tapasztalatom benne, de egy biztos, technológia. Technológiában kezdésből a nacionalizmust fogjuk elkezdeni kikutatni, hogy a német egyesítésnek mindjárt kezdésben neki tudjunk menni. Ez 3 év. Ez tuti, hogy ezzel fogok kezdeni. Tök jó. A másik dolog, ami minket érdekelhet, most hol van az izé? Még nem dobta föl. Mi a fene? Ugye itt van a német birodalom egyesítése, hogy ahhoz mi kell,
mindjárt mutatom nektek, ugye látszik is a térképen, hogy ezek a területek kellenek hozzá, és Közép-Európához, alias a régi német-római császársághoz, ahhoz meg bizony ezek a területek kellenek. Jó, mind a kettőre pályázni fogunk, nem árulunk zsákba macskát, nem árulok zsákba macskát, szóval mindenféleképpen ezzel fogunk kezdeni. Most azon lepődtem meg, hogy a Journey-ben nincs nekem semmi, tehát még lehet, hogy föl kell ébredni akkor a játéknak. Na mindegy. Oroszország. Oroszország az nekünk egy hatalmas nagy szövetségesünk lesz a kezdeti időszakban, szóval Oroszországgal mindjárt a diplomáciai menüben megyek, és annyit boltolok vele, amennyit csak tudok. Mindent is hajlandó vagyok neki megadni. Oroszországot magam mellett szeretném tudni igen sokáig. Jó, kérek tőle. Tehát itt igazából, ami zöld, piros már most elfogadná, az a lényeg, hogy a kapcsolataimat javítsam Oroszországgal minél előbb, minél jobban. Ja, a harmadik? Köszi lovag a kérdést. A harmadik átalakulás az a Rajna-vidéki királyság, az egy régebbi királyság, merre van arccal előre, itt van. Az meg ez. Tehát, hogy ez a terület kéne a Rajna vidéke. Lényegében, szóval ahhoz meg ezek a területek kellenek. Szervusz Gergő, szia! Őt vitt a Majagemszen. Köszöntelek itt élőadásban is. Na, oké, tehát Oroszországot mindenféleképpen magunk mellett szeretnénk tudni. Tehát minden, ami zöld, például ez, Military Assistance, tehát hogy a katonaságomnak a kiképzésében segít, gyorsítja a kiképzést. Tehát azt mindenféleképpen a ruszkiktól elkérem, mert szeretném, hogy majd a hadseregem gyorsabban képződne. Tehát mivel lennél kiképezve. Jó, ez így egyelőre tök jó, és amit szeretnék még tőlük, hogy tök mindegy mit küldtök, de küldjetek, mert nekem a piacomról így is hiányzik egy csomó minden. És azt mondja, hogy amúgy rengeteg pálya van, hát akkor küldjél nekem, légy szíves, fát, sokat. Úgy, nekem ez itt teljesen tök jó. Igen, és én ezt így 25 évre be is fixáltatom. Én azt az 1000 fát, én azt szeretném itt látni az oroszoktól. Bízom benne, hogy elfogadják el. Nem kell 25 év, elég 5. És bízom benne, hogy elfogadják. Ez az első, amit tudja, hogy elküldök. Mindenféleképpen. A másik. Kezdésből első tervként biztos, hogy Dániát fogjuk valahogy megnyírbálni. Még nem látszik a Journey, de ugye itt a Holstein és Schleswig kérdése, tehát a Schleswig-Holsteini kérdés, az, ami igazából az Észak-német szövetséget történelmileg is elkezdi egyesíteni, tehát hogy az utolsó németajkú területek sincsenek bármilyen idegen kultúra fennhatósága alatt, és ezt a játék is nagyon jól szimulálja, csak mondom, még nem látszik valami a Journey, el kell indítanom majd időt, és akkor majd valószínűleg látszódni fog. Hello, sziasztok, újonnan jövök, köszöntek titeket is itt a Maja Games csatornán. Na szóval, tehát Dániát meg fogjuk támadni. Ám de, ugye nekünk jelenleg van egy power blokkunk, egy hatalmi tömbösülésünk. Igazából a játéknak ez az egyik fő mechanikája, és eddig nem foglalkoztam vele, utána olvastam, tesztelgettem egy kicsit, hogy működik ez az egész power blokkos dolog, és az az igazság, hogy egyáltalán nem szabad megfeledkezni róla, mert hatalmas bónuszokat tud adni, és nekünk a végigjátszásunk folyamán a hatalmi blokkra amúgy nagyon is szükségünk lesz. Szóval a hatalmi blokkoknak több ilyen központi identitása van, ugye mi most a kereskedelmi liga vagy kereskedelmi szövetséget használja ugye a poroszok ekkoriban, igazából ez a piaci unió, igazából mint ahogy manapság az Európai Unió, tehát ezt nagyjából így kell elképzelni, jó? Tehát egy piaci uniót hoz létre, és ugye látszik, hogy kik vannak benne a blokkban. Jó, a blokkból a kohézióját azt erősen befolyásolja az, hogy a tagoknak, hogy milyen kapcsolata van saját magunkkal szembe, és milyen belpolitikai beállítottsága van. Tehát például itt vannak a bajorok. A bajorok azok
éppen úgy néz ki, hogy kedvelnek minket, hála az égnek, viszont elvileg majd ki akarnak lépni valamiért a Power Blockból, és itt, hogyha átkattintotok a diplomácia filmet a Domesticre, le tudjátok kerezni bármely nemzetnek a teljes belpolitikai beállítottságát. És itt nekünk az egyik legfontosabb, hogy egyezzenek lehetőleg minél több, tehát monarchia, mi is monarchia, gazdasági berendezkedésben interventionjük van, nekünk is az van. Szóval a fő prioritások azok egyeznek, de minél több egyezik, annál jobban megérti egymást a két nemzet, szóval innentől kezdve nem valószínű, hogy el akarja hagyni a Powerblockot, ha csak nem valami háborús indok, vagy bármi egyéb, ami megrontja a kapcsolatot. Az biztos, hogy a bajorokkal én még azért tuti, ami tuti, kötök egy kis, mi az már, egyezményt. Úgy rekek, fáradt vagyok. Létre lehet hozni, gyakorlatilag Gergőnek kérdésére, tehát hogy gyakorlatilag a játékban nincs benne a német-római császárság, hanem ugye Közép-Európaként van megjelölve, de ugye ez az eredeti német-római császári terület, és szervusz Sanyi, szervusz Lajos, sziasztok, üdv nektek is itt, még az újonnan jövőknek is, sziasztok. Tehát, hogy létre lehet hozni, itt az elnevezéssel lesz majd a trükk, amit megpróbálok majd nektek megmutatni, hogyha összejön rendesen. A fő cél, az egyik kampánynak a fő motívuma amúgy is ez lesz. Tehát én ezt mindenféleképpen szeretném. A német birodalom is egy nagyon-nagyon szép dolog. Szervusz Richard, szia, üdv újra itt a Maja Gamestan. Szóval a német birodalom is nagyon szép és jó, és nagyon szeretném, de hát az a régi német-római császárság, az bizony azért mégiscsak a pompának a csúcsa. Szóval igen, tehát a kérdésre a válasz igen, gyakorlatilag meg lehet, tehát hivatalosan nem, gyakorlatilag meg lehet egy kis trükközéssel csinálni. Na, az idő az még mindig nem indult el, a bajorokkal akartam egy kicsit bohóckodni. Mi lenne, hogyha mondjuk befektetési jogot adnátok ti nekem, amúgy ez nem egy butaság, 25 diplopontért. Poroszozunk, bizony, poroszozunk. Hát ez volt a többségi kérés. Én akárkitől kérdeztem, majdnem mindenki azt mondta, hogy amúgy jó ötlet. Jó, próbálok magyarázni mindent, ugye próbálok egy ilyen részben oktató jelleggel is csinálni a dolgot. Egyszerűen nem lesz időm, hogy külön oktató videókat még csináljak, mert egyszer nem fér be időbe. Na, visszatértem. Úgy gyerekek, nagyon fáradt vagyok, megmondom őszintén. Még nem ébredtem föl teljesen. Na, annyit izgultam már ezen, hogy én mennyire és hogy szeretném ezt csinálni, hogy már kezdem már most elfelejteni, hogy mit akartam mondani. Na, szóval, bajorok megvannak, oké. Elvileg, igen, bajorok. Elküldtük már nekik, ugye? Nem küldtük el, de akkor amondó vagyok, hogy adok neked ilyet, meg így ennyi. Mit szólsz? És akkor ezt így fogadd el, jó? Adok katonai asszisztációt, mert kezdésből nulla. Tehát maga a nulla a kapcsolatunk vele, hiába azt mondja, hogy itt koordinál. Érdekes így a játék ebből a szempontból. Szóval muszáj a bajorokat bent tartani. Tehát ők az egyikek, akiknek szükségünk van. Köszi, hogy szóltál. De ezzel nem is foglalkoztam. Köszi, Ricsi, hogy szóltál. Uno momento. Uno momento. Puff. Már meg is van. Nagyon szépen köszi, hogy szóltál. Köszi. Na, szóval.
No One Steve, szervusz, szervusz, köszöntelek. Victoria 3 játék. Nem tudom, hogy ismered a Paradox játékokat. Szervusz Csabi, szia, szia. A Total War, szervusz Csabi, a Total War az teljesen eltért stratégiai játék, tök jó játék, magánjáték, játszottam a Medieval-lel is sokat, szóval így privátban, tehát ismerem, nagy kedvenc nálam is. TK3, ugye az a Paradox gyártás, az viszont eltér, tehát hiába Paradox gyártás, ugye ott dinasztiát irányítasz, itt nemzetet irányítasz. Szóval annyiban eltér, nagy különbség. Mit tudok neked mondani? Iparosodás korát dolgozza föl a maga a játék, tehát Kossuth idejében vagyunk, amikor tényleg a vasútipar, az elektromos művek beindulnak, a gumiipar, a tényleges acélgyárak, minden beindul, szóval ezt így kell nagyjából képzelni. Inkább gazdasági játék, tehát 60-70%-ban egy gazdasági szimulátorjáték, de ha ügyes vagy, workán kezdeni is akár lehet. Csabinak a kérdésére a válasz. Jó, oké. Gergő, a kérdőjelet látom, csak nem tudom mire irányul. Mennyire életű? Történelem. Inkább azt mondanám, hogy történelemhű. De szerintem erre gondoltál amúgy. No van. Szóval történelemhű a játék, de természetesen a történelmet átírhatjuk. Tehát a Paradox játékoknak az a nagy szépsége, hogy kiválasztasz itt egy nemzetet, amilyen szép színes, akármelyikkel játszhatsz. Ezek az ilyen kis világoskák, meg stb. Nem, mert ugye az iparosodás korában az 1800-as évek, tehát a 19. században lényegében, ugye megy még Afrikáért a harc, a gyarmatosítási harc, ugye a franciák, britek, portugálok, spanyolok között leginkább. Ugye ekkoriban a brit birodalom éri fénykorát, ő a világ első számú hatalma, ugye teljes Indiát behúzza magának, tehát de azért mondom, hogy gyakorlatilag a történelmi események megtörténnek. Ó, hát kérlek, hát akkor kézenfekvő, akkor itt egy tananyag, csak teljesen másképp. De amúgy igen, tehát szóval azért mondom, hogy van értelme. Na, a játék az még hála az égnek még el se indult, de örülök neki, hogy itt vagytok velem, és velem tartotok így a kezdetek kezdetén. Bárki, akinek érdekes lehet, vagy szereti ezt a témát, szereti a stratégiai játékokat, azt kérem kövessen be, iratkozzon fel a YouTube csatornámra is, egy magyar és egy afrikai sokotói végigjátszásom is már fönn van a YouTube-on, visszatekinthető, és már csak azért is, hogy le ne maradjatok a későbbiekbe a legújabb fejleményekről. Köszönöm szépen! Már hogyha tetszik, amit láttok. Dobtok pár lájkot, megosztjátok az élőadást akár. Én mindent köszönök tényleg. Nagyon köszi. Na szóval, 1868-as kiegyezés fel lehet benne, hogy a viharban ne lehetne. Terben van Amerika elfoglalása? A térképet szeretném elfoglalni. Gergő, a térképet szeretném elfoglalni, lehetőleg legalábbis a nagyját szeretném. Nem tudom, hogy össze fog jönni. Nagy vállalás, nagyon nagy hirdetés, nagyon nagy vállalás, amit vállaltam úgy, hogy igazából privátban nagyjából az 1850-es évekig eljutottam. Egy-két mechanikát megnéztem, amit ki szeretnék használni a játékba, hogy az hogy működik. De nem tudtam letesztelni az egészet munkacsalád mellett, nem volt időm és energiám, hogy ténylegesen játszak vele. Ráadásul több minden másba is a YouTube csatornán is belevágtam, mint olyan szinten, hogy elkezdtem feliratozni a videókat, tehát hogy nincs idő. De igen, a kiegyezést visszatérve, azt is természetesen úgy fel lehet rúgni, mint akinek kötelező. Tehát azért mondom, a történelmi események benne vannak, jön a népek tavasza majd, jön a 48-as forradalom, jön lassan majd a világ gabonaválság, mikor éhezik a fél világ, az ugye pont most fog megtörténni elvileg ugye a 40-es évektől, szóval benne van. 50 eurót megére a játék? Hát figyelj, azt szokták mondani, hogy mint az autópiacon, hogy a kereslet kínálat.
Tehát, hogy neked tényleg megére annyit. Figyelj, ha szereted ezeket a mélyremenő stratégiai játékokat, a paradox gyártásokat, jó? Tehát Grand Strategy, tehát nagy stratégia kategóriájú a paradox játékok, tehát mélyremenő, és a Victoria 3 konkrétan az egyik leggazdaság ö, tehát a legjobban gazdaságra fókuszáló játéka. A European Universalis 4 és 5 is az, ugye most az 5 az is úgy nagyjából a Victoriához hasonlítható, az is mélyre menő, de azért ott más a mechanika. Más a mechanika, nehéz. Amúgy a Victoria 3 nehéz játék alapesetben, tehát igényel egy kis utánajárást. Én amondó vagyok, hogy igen. Hoppá, mekkora tanulási görbe. Sziasztok újonnan érkezők, köszöntelek titeket. Ö, ezt itt nem, mindig elfelejtem átállítani a fordítást, és nem értem, hogy mi lett odaírva. Eredeti megtekintés, nem, azt nem értem. Tanulási görbe, várj, milyen tanulási görbére gondolsz? Preferentélyes. Szóval... Ó, köszönöm a követést, köszi. Na, figyelem közben a csetet. Arra kérném a régebbi nézőimet, hogy a kérdésekbe adott esetben segítsenek, már nekem legyen kedves. Mire élvezhető mélységeiben a játék? Hány óra köbö? Mert egy végigjátszás? Mert egy végigjátszás hány óra? Vagy mennyi idő alatt, vagy várj, az a kérdés, hogy mennyi idő alatt lehet megtanulni a játékot? Hogy játszon. Aha, jó, oké. Bocs, csak nem állítottam át az automata fordítót, és néha olyan hülyeségeket ír ki nekem, hogy nem bírom rendesen összerakni, hogy mi lehet a kérdés. Igen, ha DC-n beírod, Gergő, van rá igény, most az utóbbi időben EU4-et láttam többen játszani, de írd be, tehát mindenféleképpen. Én jelenleg az élőadásra fókuszálok, és így a tartalomgyártásra. Nekem jelenleg multira nincs időm. Tehát egyáltalán nincs időm. Tehát én nem tudom azt megígérni, hogy mit tudom én mondjuk szombaton délután 4-kor, gyerek mellett én le fog tudni veletek ülni, multizni. Nem akarom megígérni, mert 90%-ban tudom, hogy nem fogom tudni betartani, inkább nem ígérem meg. Tanulási görbére visszatérve, kell egy pár óra, míg az ember ráérez. A tutoriálja a játéknak nagyon jó. Abból a szempontból nagyon jó, hogy legalább a tutoriált a feléig, hogyha elviszed, az is egy röpke óra, amúgy, de amúgy viszonylag egész jól elmagyarázza az alapokat. Ajánlom figyelmetbe prefer a magyarországi első részemet YouTube-on. Vannak ilyen kis minisortjaim most kint, éppen aktuálisan az Afrikából, azokba is magyarázok egy csomó mindent a játéknak az alapvető mechanikájáról. Na, oké. Na szóval, visszatérve. Mit is akartam? Igen, oroszoknak a fenekét egy picit. De én ezt már elküldtem neki, nem? Igen, már elküldtem. Jó. Oké, ezt már elküldtem nekik. Jó. Bajoroknak elvileg elküldtem akkor az igényemet. Így van. Oké. Jó. Amit fogok csinálni, és szeretnék nagyon, átugrok ide Óceániába, Ausztrália fölé. És az összes apró, tök érdekes nemzettel azt mondom, hogy a Power blokkomnak a diplomáciai központját szeretném kiépíteni, alias magának a hatalmi blokkomnak szeretném növelni a befolyását ezen a területen. Hol látjátok ezt? Itt a Power blokkra bármikor rákattintotok, ugye a környező területek, amiket elértek, az befolyásolja, hogy kinek mekkora ráhatása, a Power blokknak mekkora ráhatása van az adott területre.
Miért fontos ez? Számunkra azért lesz ez fontos, mert részben a power blokkkal szeretnénk majd terjeszkedni. A lényeg, az alapelv az, hogy plusz 200 fölé kell vinni egy adott nemzet felett, mert itt nemzetekről beszélünk, tehát nem régiókról beszélünk, nemzetekről beszélünk, bár mondjuk amúgy, ja de, igen, mert itt is a Montenegró érem még el. Aha, igen, tehát nemzetekről beszélünk, jól emlékszem. Tehát nemzetekről beszélünk, és, és plusz 200 fölé kell mennünk az, hogy mi a blokkunkba meginvitáljunk békésen bármilyen nemzetet. Ugye mi most jelenleg Trade Uniót csinálunk, ami annyit akar, ugye, amit már említettem, hogy ugye egy közös piaci dolog van, nem butaság ezt bővíteni, mert mások is hozzá tudnak tenni a piachoz, a piacunkat pedig azt itt lehet megtalálni, itt a Marketfülnél, itt tudtok szűrni is, de aztán meg lehet mindenféle érdekes dolgokra még külön szűrni, havi riportokat nézni, maga kereskedésnek az összetétele, miért, hogyan, merre, meddig, importra, tarifa. Mi? Ne hülyéskedjetek már. Na jó, mindegy. Tehát lehet itt állítani az összes létező terméknek politikai befolyástól függően, hogy milyen politikai beállítottságotok van, tehát kereskedelmi törvényeitek vannak, az importot adóztatni, ö, avagy támogatni, pénzelni, tehát hogy hozzanak be minél többet, tehát az állam is beleszáll, tehát ezzel is nagyon sokat lehet amúgy bohóckodni, és jó előnyöket lehet akár kialakítani. Ha már itt tartunk, akkor nézzük végig egy picit gyorsba a füleket, és nem powerblokkal kezdtem el beszélni, fejezek be egy témát. Na szóval, powerblock. Jó, a játék még mindig nem indult el, most csak elmagyarázok néhány olyan dolgot, hogy mit szeretnék csinálni az elkövetkezendő időszakba, és hogy mit miért akarok használni, vagy legalábbis most csak így az elején. Jó, tehát powerblock. A powerblock, amit mondtam, tehát plusz 200 fölé kell menni egy adott nemzet felett, ezt több téren is el lehet érni. Jó kapcsolati befolyás, gazdasági függőséget kialakítani egy adott nemzet felett, tehát például, amit most kértem az előbb a bajoroktól, itt egy egyezményfülön, hogy adjanak nekem befektetési jogokat. Hozzáteszem, befektetési jog, a Sparrows Influence DLC-ben van benne ez a befektetési jogi egyezmény lehetőség, az alapjátékban nincs. Jó, tehát én nekem az összes DLC-vel fut jelenleg a játék, az 1.13.8-al, az frissítéssel, tudomásom szerint ez a legfrissebb verziója a játéknak. Jó, csak azért szólok, hogy az alapjátékban ez a fül nincs benne. Szerbusz Dani, hello, szia! Szerbusz Márk, Dávid, és minden újonnan érkezőt köszöntök nagy szeretettel itt a Maja Games csatornán a Porosz World Conquest kezdetén. Na szóval. Jó, tehát ezt fogjuk használni. Aztán Powerblockra visszatérve. Jó, próbálok figyelni a chatre, és bárkinek bármi kérdése van, tegyétek fel nyugodtan, figyelek, és próbálok én is közben így magyarázni nektek néhány dolgot. Na szóval, Powerblock. Ugye maga a központi identitása az most ezt megváltoztatni, nem tudjuk, úgy tudjuk megváltoztatni, hogy azt mondjuk, hogy elhagyjuk, tehát alias felbontjuk, mivel mi vagyunk a vezetője a Powerblocknak, felbontjuk magát mi az már, a blokkot, és akkor csinálunk egy újat, itt a Leave Comp. Na szóval, ilyen belső törvényei vannak a Powerblockoknak, most például egy ilyen, amit mandátumokkal lehet megszerezni, és pont nem tudom nektek megmutatni, na végre, itt van. Tehát van 16 féle. Construction, Basalization, Research, mindenféle érdekesség, ezt mindenki úgy igazítja igazából a saját játék... Tessék? Miért? Micsoda? Ahó. Ahó. Hallatok?
Mert itt kötözködik nekem a TikTok. Harihó. Elvileg kaptam egy büntit a TikToktól. Hogy reprodukált tartalom, és hogy én nem is értem. Na jó, mindegy. Na mindegy. Jó. Zenénk van? Működik? Van. Jó, akkor most csak a TikTok. Na jó, nem is értem a TikTokot, hogy ezt miért csinálta velem. Igen, láttam, hogy még nem indítottam el semmit, lehet. Köszi, Sanyi. Hát akkor valószínűleg mindenki hallja. Mindegy, a TikTok adott neki egy büntit 10 percre. Nem tudom miért, de nem is értem pontosan. Na jó, mindegy. Hát, eddig is az volt, hát a Sokotó is így ment le. Na jó, mindegy, hagyjuk. Na jó van. Mert hogy reprodukált tartalom, azt mondja. Na jó, mindegy, ezt majd így meglesem. Na jó, mindegy. Na szóval ugye, ezt a powerblockot kezdtem magyarázni, tehát, és akkor itt lehet akár mind a 4 ugye belső törvényt itt változtatgatni, és minden egy ilyen törvénynek ugye 3 szintje van, minél jobban kimaxolod, annál jobb. Ugye ezért lesz fontos a kohézió, hogy 100-on pörögjön, mert akkor adja a mandátumot és a heti gyarapodását magának a leverage-nek, tehát hogy akármilyen nemzet fölött bármit is itt elkezdjünk bohóckodni. Mert akkor nem 31 hónap lesz, hanem mit tudom én, 20 havonta fogja adni a mandátumot, a mandátumokból itt írja a mandátumot alul, a mandátumokból pedig tudjátok elkölteni, fejleszteni, cserélgetni ezeket a belső hatalmi blokki törvényeket. Na, lássuk csak akkor, hogy mit fogunk még csinálni. Jó, bár? Oké, jó, köszi. Jó van. Nagyon jó. Örvendek. Na, lovag. Hát azért remélem, hogy nem fog azért így a TikTok ennyire kötözködni. Jaj, Istenem. Na jó van, kezdjünk is el játszani, mert fél órája csak beszélek, és a játék még meg se mozdult. Jó, amit szeretnék átállítani. A gyártásban én nagyon szeretem, valamiért én ezt szoktam meg. Egyrészt mondjuk lehet, hogy ez sártana. Fertilizerből kéne egy kicsit több. Nem támogatom a lőszergyárat. A lőszergyáram az megél magától is, én úgy gondolom. Viszont, amit szeretnék átállítani, az ez. És nem a bürokraták, azok bürokraták legyenek. Az egyetemisták, az ott meg az akadémiák. Tehát az egyetemeken meg pedig az akadémisták menjenek. Jó, és feljebb veszem az egyetemet 2-es szintű technológiai dologra is. Jó, a többi dologgal igazából nincs úgy különösebb gondunk. Akár még ezt be lehetne nyomni, csak nincs szilkem, tehát akkor most azzal még nem foglalkozunk. A többi nagyjából rendben van. Jó. Oké. Törvények, intézményrendszerek. A poroszok úgy kezdenek, hogy mindjárt az állami iskolákkal kezdenek, röptébe mehet is 3-as szintre fölfele, 2-esen van, és ugye a földbirtokosok kezében, a junkereknek a kezében van maga a rendőrség, ők ugye a rendfenntartók, de én amondó vagyok, én nagyon is szeretném a földbirtokosokat támogatni, mert ugye az elején elmondtam, hogy na de Zsa, figyeljünk, Dánia tűnjön el. Vagy figyelünk. Jó van, Dánia tűnjön el. Igenis értettem. Jó van, most már épp eleget hallgattátok a bárhangomat. Jó van. Jó. Ja igen. Ezt viszont itt gyorsan végigjátszom. Mindenki, aki itt létezik, én a power blokkomat szeretném itt népszerűsíteni. Nem tudom, ki várta már ezt az élőadást.
kedves nézők, és akár újonnan jövők is, sziasztok! Köszöntelek titeket itt a Maja Games csatornán. Úgy. Ki van még, akivel lehet itt boltolni? Eme területen. Overblock, úgy. És úgy. Van még valaki? Portugálok nem érdekelnek. Te ki vagy? Neked is. Úgy. Na. Meglike. Mi lenne, hogyha Mecklenburger egy kicsit másképp beszélgetnénk, és most miért nem lehet? Mert csak protektorátus se lehet tenni. Ebbe kiszáll be. Dánia azt mondja, hogy lehet, hogy beszáll. Te mi vagy? Te meg a Mecklenburgi bigyó vagy. Jó, akkor... Ezért mit kapok? 7,5 infemi azért, mert elzavarom a diplomatáit Mecklenburgnak. Ugye a probléma a következő itt a kezdetek kezdetén. Dániában nem vagyok határos. Tehát meg kell oldanom azt, hogy Dániával határos legyek, hogy itt ezt a német ajkú dolgokat megoldjam. Mellette meg elkezdek azért egy pár dolgot építeni. Agrikultúrában ugye hatalmas húshiányunk van. Ezért Brandenburgba, Poroszföldre, meg ide. Mondjuk ide is. Úgy lerakok. Jó. És a vastermelésre is rá fogunk függni egy kicsikét. Ide inkább a belső területekre. Oké. Szóval ezt meg kell oldanom. Na lássuk, induljon el az idő. Végre valahára. Valaki elutasította, és a ruszkik elutasították az egyezményt. Ez komoly. Nem áll ruszkik, miért vagytok ilyenek? Ne legyetek már ilyenek. Jó, lényegében az óceániai rész az elfogadta, a ruszkik viszont nem. Jó, akkor beszéljük át újra. Jaj te! Kell a fa a ruszkiktól. De most nem küldhetem el 1836. január 10-ig. Ja, jó. Hát akkor... Tessék, most már boltolhatunk újra? Katonai asszisztáció... Ó, pedig a katonai asszisztációt azt szerettem volna tőlük. Na, és akkor küldesz nekem. Jó, akkor katonai asszisztációt nem kérek. Akkor maxoljuk ki a fát. Ez 971, oké. Tessék, ruszkik. Oké, jó. Küldi nekem a fát az orosz. Az azt fogja takarni, hogyha itt megnézitek, hogy fog jönni majd nekünk be még fa. Na lássuk csak. Ott is van, lejjebb is ment az ára. Lejjebb is ment a fának az ára, tök jó dolog. Na, adózás. Pif. Törvények. Törvények. Nem, őszinte leszek, nem fog érdekelni engem jelenleg a gyarmatosítás. Capital Fleet. Home Affair-be a Nemzeti Gárdát viszont szeretném, ha elindítanátok. Jó. Így most... Még Puppet. Dánia még... És hogyha Dániát támadom... Protektorátussal kiszáll be. Britek jönnek. És még lehet, hogy a franciák is. Annak nem örülök.
Na, hogy oldjuk meg itt ezt a problémát? Na, közben feldobta már, ugye betöltötte a játék itt a két új Journey-t, ugye meg kell oldanunk amit már az elején beszéltünk, és ugye a német egyesítési dolgok is itt vannak előttünk. Hello, sziasztok, újonnan jövök, köszöntelek titeket is itt a Maja Games csatornán, csak beszélni nem tudok kora reggel óta. Lengyel nemzeti ébredés van. Most mi Mecklenburggal le kéne rontanom a kapcsolatot, jó van. Ja, hát javítsunk már itt kapcsolatokat azért. Ja, megvan. Bajorokkal. Nem én. Úgy, mert miért ne? És... mi a fenét akartam most hirtelen? Nem. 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 Na jó. Jó van. Elzavarom. És akkor most már meg tudlak támadni Conquest-tel? Meg tudlak támadni Conquest-tel, és a dánok elvileg jönnek. Jó, és azt mondom, hogy forszolom a dolgot. Álljunk is neki az első háborunknak. Megvárjuk míg. Jó, hát tisztában vagyok, hogy Mecklenburg elhagyta. Na lássuk. Nagyon sok mindenkit. Dánia be is lépett. Nagyon jó. Na, akkor itt jön a következő. Protektorátussá tesszük Dániát mindenféleképpen. Aztán. Azt mondjuk nekik, hogy szépen Holsteint engedd el, és engedd el Schleswiget is. Azért kapjon egy megalázást is, mert miért ne, és így ennyi, ez így nekem bőven elég. Na, bürokrácia plusz 5 pont, vagy dokumentumok. Kérem szépen a technológiai dokumentumokat mindenféleképpen. Jó, tábornok uram, itt van, ért hozzá, ért a dolgokhoz, szóval már küldtem is a frontra. Jó, a dán hadsereg elkezd felállni. Sziasztok, újonnan érkezők, üdv itt a Maja Games csatornán. És akkor nekiállunk szépen Mecklenburgon keresztül elvileg begyalogolni Dániába. Na, lássuk csak. Ugye a törvényekhez, a Nemzeti Gárdához jött egy esemény, hogy beszélgetnek róla, és én amondó vagyok, hogy a minél több százalékot választom. Ennyi? Ez így, ennyi? Miből van hiányom? Fabrikból van hiányom, vasból nagyon hiányom van. Nem hangzik jól. Angol nemzeti ébredés. Na, többiek, bárki, már senki nem akar jönni? Bajorokat behívhatnám. Akkor lőjük el ezt a maradék pontocskát valamire. De szerintem nem fogom tudni előni semmire. Nem is kell. Bőven elég ennyi. Nem kell itt ezt. Lesz nekünk tovább itt forszírozni. Amondó vagyok, hogy az a mínusz nem tetszik csak ott, hogy elindulunk mínuszba, de én még egy hadsereget mindjárt be is küldök, és szerintem elég lesz nekem itt a két kicsi. Annyit változtattak a játékba az 1.13-hoz képest, hogy most már a kezelőfelület egy picit másabb lett, de az így nem baj. Nagyon-nagyon szépen köszönöm a követéseket. Kérlek, hogyha tetszik, amit láttok, akár a YouTube csatornámra is iratkozzatok föl. Egy magyar és egy sokotói afrikai végigjártásom is már bent van. Nagyon-nagyon szépen köszönöm. Na! Kitört az első háború így június 10-ére. Jön egy közben egy új event, ugye ez az Atmospheric Engine-nel van összeköttetésben. Én most amondó vagyok, hogy nem kérem
a technológiát, hanem szeretném, hogyha egy kicsit a gazdaságomnak, a szénbányászat, vasbányászat minden 5 évre egy kicsit komolyabb lenne. És akkor kezdjünk is el háborúzgatni. Na, a front felállt. A porosz hadsereg kiért. És természetesen a törvénykezésből kapunk egy mínusz 15%, egy mínusz 10%, igen, mínusz 10%-ot rá. Nagyon jó. Na, el is indult az első csata Mecklenburgon keresztül. A porosz hadsereg nagyon úgy néz ki, hogy átgázol az itteni védvonalon, amit ráadásul Dánia. Természetesen minden végigjátszás fölkerül, vissza fog menni YouTube-ra, tehát fel fog ugyanúgy kerülni YouTube-ra, természetesen. Bárki, aki lemarad, visszanézhető lesz. Szervusz, Csaszi! Szia, szia! Üdv újra itt! Na, haladjunk is tovább. A dán hadseregnek esélye nincs. Mecklenburgnak végképp nincs. És elindítjuk a haditervet, ami nem én találtam fel a spanyol viaszt, bárki követ másokat is, azok is láthatják, hogy ha aki Poroszországgal játszik, az egy ilyen alapvető. Na! És jól sikerült, Csaszi? Poroszokkal? Nekem ez lesz az első próbálkozásom velük. Lojalistákat kérek, szeretem a lojalistákat. Na, gratulálok hozzá. Na, fölment 2-es szintre a rendőrség. Oroszországgal mi újság? Javuljon az a kapcsolat. Tudok még veletek valamit boltolni? Én adok nektek investment is. Aha. Hát akkor nem adok. Menjen fölfele az a kapcsolat. Dos. Én nem megy fölfele. De azért, mert már maximum van. Csak hülyeséget ír nekem megint a játék. Nem, hanem nincs rá pontom. Jó. Így sincs rá pontom. Jó, akkor elkezdünk rivalizálgatni egy kicsikét. Te ki vagy? Mi a Britannia? Britanniát azt most éppen aktuálisan békén hagyjuk. Hollandiára viszont rárakom a rivalizálást. Jó. Jó. Oké. Nagyon jó. Na hát gratulálok tényleg, Csaszi, hozzá. Jó, bárkinek bármi kérdés van, nyugodtan. Ja, persze, nekem is cél. Nekem is cél. Itt van. Ugye a német birodalom, ugye a Közép-Európa alias a régi német-római császárság területe. Ugye amit jelenleg az osztrákok birtokolnak, papíron császári címet, aztán igazából ugye osztrák birodalom. Na hát gratulálok, hogy létrehoztad. Na közben egy event, az egyetemeinknek lesz 5 évre komolyabb a technológiai pont termelése. Nacionalizmus még 30 hónap, és hát le vagyunk maradva a technológiai pörgetésben, de nem baj, majd jobb lesz ez. Jó. Mecklenburg az már be is tagozódik, és haladunk tovább. Esélye nincs megállítania minket a dán hadseregnek. Hopp, Hannover, itt van. Szervusz, Hannover. 1837-ben nagy általánosságban ugye meghal Viktória királynőnek az apukája, aki most itt hirtelen nem jut eszembe az uralkodónak a neve. Ezt nézzétek el, nekem is ugye akkor lép Viktória királynő hatalomra, ugye Hannover volt Perszalán Unióban, tehát Hannover adja igazából idézőjelbe a brit császári családot, vagy brit birodalmi családot, de így, hogy ezt elvesztették, Hannover a játékban is független lesz. Szerbusz Mátéket, egy szívesen Robloxon ki tudsz próbálni a játékot hasonló ehhez. Lehet, hogy majd
majd meglesem, köszönöm a tippet, jelenleg most a Victoria 3-ra vagyok ráfüggve, még a törökökkel sem. Őszinte leszek, Victoria 3-ba, magyarok, Sokotó és most Poroszország. Ennyi. Mással még nem játszottam a játékba. És így próbálok nektek okoskodni. Vicces, mi? De amúgy nem akarok okoskodni. Én úgy vagyok vele, hogy megosztom veletek a tapasztalataimat. Ha meg tetszik, amit láttok, akkor vagy bekövettek, vagy feliratkoztok. Én mindennek köszönök, még annak a pár like-nak is. Meg az, hogy egyáltalán itt vagytok velem, is beszélgetünk róla. Abszolutistákat mindenféleképpen támogatjuk, és közben haladunk a háborúzgatással. Ja, Hannoverrel akartam itt valamit kezdeni, mindenféleképpen. Powerblock az úgy pattan rá. Ó, egyelek meg. Neked ez nem tetszik. Ó, hogy neked ez nem tetszik. Jó, akkor másképp csináljuk. Hannoverrel elkezdünk beszélgetni. Antifrancia asszociációs érdekességek. Legitimitás kapunk plusz 5-öt, vagy lojalistákat, és a junkerekhez. Lojalistákat kérek. Lojalistákat szeretnék sokat látni. Vallon nemzeti ébredés, ugye az Belgiumban van. Erre jut eszembe, Belgium. Hello, szia! Mi szó veled? Aha, most jelenleg te Major Power vagy. Aha. Na közben a Nemzeti Gárdáról egy újra beszélgetés. Teljesen jó, támogatják a dolgot, hála az égnek. És az Armed Force is kaphat egy kis plusz bónuszt. Nem baj, hogyha a katonaság itthon az országban azért működik. Na gyerünk hadsereg, gyalogoljunk, gyalogoljunk. Na, jönnek a törökök. Azt ugyan mit szeretnétek? Befektetési jogok. Azt nem küldök neked. És mi lenne, ha én nem adnék befektetési jogot? Bár mondjuk adhatok, mert akkor építi ki a gazdaságomat végül is. Nem feltétlen baj. Amúgy. Tessék, és így. Figyelj, törökök, ha már így beszélgetünk, akkor nem akartok nekem küldeni? Na, tessék, van teátok. Küldjetek már nekem teát. Szeretem a teát. Aha, és akkor már plusz 2. Értem, értem. Simány vagy te, török? Nem akarsz nekem teát adni? Nézzenek oda. Hát, akkor talán... Közben figyelem a csetet. A neve meghódítja a világháborút. Közben olvasom a csetet is, ne haragudjatok. Bonyolult játék. Rálesek majd, de jelenleg most így még így nem tervezek Robloxon belül bármivel is foglalkozni. De meglesem majd, más nem majd, hogyha úgy van, és legközelebb összefutunk, akkor próbálok neked valami infót adni róla. Csak legyen időm rá. Kereskedelmi privilégiumok, multikultúra. Na közben ezt elküldöm nekik, mert miért ne? Multikultúra. Multikultúra az egyik legnehezebben összehozható dolog. Ugye itt van a Citizen nem belül. Ugye egyrészt kell a Human Right hozzá, mint technológia. Másrészt nagy általánosságban a multikultúrát azt az értelmiség, a kispolgárság szokta támogatni, vagy hogyha olyan tanácsadód van, aki alapból egy olyan mozgalomban van benne, avagy maga a mondjuk a kispolgárságnak a vezetője, az ideológiai beállítottsága mondjuk humanitárius. És hogyha mondjuk két humanitárius mondjuk össze tudná rakni, és benn van a kormányzatban, akkor már elég nagy eséllyel kezdhetnél neki mondjuk a törvénynek. Tehát ezen feltételek alapján tudod így kisakkozni a multikultúrát. Sziasztok, újonnal jövök. Köszöntek titeket is itt a Maja Games csatornán. Jó, gyerünk Dánia, gyerünk. Közben nekem a powerblockos dolgom hogy halad itt. Nagyjából sehogy, ahogy látom. Jó,
Veletek megvan. Veletek megvan. Veletek nincs meg. Ó. Ó. Ó, itt húzza befele a dolgokat. Itt mindenki. Jó. Itt is megvan. Itt nincs. Itt megvan. Jó, hát azért szépen lassan halad. Mekkora a befolyásom a térségre? Már 2-es. Nagyon jó. Nagyon jó. Ezt szerettem volna látni. Mert a következő cél, az bízom benne, hogy Hollandia lett. Muszáj mindenféleképpen sajnos figyelni rájuk, azok is nagyon fontosak, de tényleg. Na, gyerünk, haladjunk. Foglaljuk már el itt a főváros, vagy már elfoglaltuk? Nem. Így dánok, nem akartok kiszállni a buliból? De amit szerintem tök fölösleges itt bulizni. Így hollandok. Ti meg... Cumulationnel Nagy-Britannia beszáll elvileg a buliba. 2 Szicília is lehet. Na jó, hölgyek, urak. Én amondó vagyok, hogy megtámadjuk Hollandiát is. Mit szóltok hozzá? Páp, hagyd szóljon! Jó, még 10%-ra. Jó, itt le fogom osztani majd ugye a seregeket. Dánia, Léci, tehát most... Figyelj, nem foglak megalázni, mit szólsz? De amúgy meg itt van. Elfogadsz mindent, most hogy mit bohóckodsz? Na. Köszönöm szépen a nép nevébe. Hihetetlen, esküszöm. Na. Szerbusz Holstein. Üdv újra szabad független nemzetek között 1837-ben. Aha. Nem tudok velük olyat boltolni, hogy jó legyen, ahogy látom. De annyit azért szerintem fogok tudni, hogy garantálom a függetlenségüket 5 évre. Mindenféleképpen. Aha, azt nem. Azt nem engedi. De garantálhatom a függetlenségét. Jó, közben Poroszországgal. Itt ő vele, Poroszországgal. Most foglaltam el Dániát. Na, a hadseregem ugye mobilizálva van, ezért volt jó, hogy közben megtámadtam Hollandiát, mert nem kell a mobilizációval foglalkoznom, mert maximum vagyok. Na, 2 frontunk van, egy biztos, hogy ide. Aztán egy meg ide. Egy meg ide. Így. Természetesen a nagynak a célja az meg majd a fővárosnak az elfoglalása lesz, és a másik 42 000 fős sereget, azt még fel se állítottam, direkt nem állítottam föl. Közben építkeznem kéne, szóljatok, mert nem építkezek, építkezni mindig kell. Az építkezés az egy olyan dolog, hogyha nem csinálod, akkor lemaradsz. Építkezni kell az építkezés. Az. Nem akarom, hogy itt túlságosan nagy radikalizáció legyen, viszont meg kéne oldanom azt, hogy tudjátok mit, akkor ilyen belpolitikai állami ösztönző dolgokat fogunk csinálni, és a manufaktúrákat elkezdem Brandenburgba támogatni, és a bányászatot meg itt és itt, sőt, itt is, meg itt is. Így elköltöttünk egy csomó pontot, de így viszont a gazdaságunknak sokkal jobb lesz, mert olcsóbb lesz a vas, olcsóbb lesz mindent, és megint nem építkezek. Miért nem építkezek? János, építkezzél. Építkezzél, mert építkezni jó. Kell még 3 vas minimum. És utána meg majd jöhetnek a szerszámok is.
Na, fölment 3-as szintre a kedves drága dolgaink is, ami a rendőrségi intézmény. Jó, bürokráciában még éppen jók vagyunk. Ó, én meg majdnem itt átpörgetem már itt a dolgokat. Na, Wargor. Liberate subject. Ezt így légy szíves elengedni. Liberate subject. Luxemburgot is engedd el, légy szíves. Mennyi pont maradt még? Van még 85 pontunk. Jó, Hollandiát most kezdésből fogjuk és rommá verjük. Elkérem tőle Tidort. Tidor az ez. Őt fogom elkérni. Szeretném, hogyha ők ezt itt nekem begyarmatosítanák. Megmondom őszintén. Tehát Tidor csak ezért fogom elkérni. Van még 77 pontunk. Természetesen... Ja, azt már megkapta? Ja, hát azzal indultam. Megalázással. Oké. Akkor kit kéne... Toba. Nem tudom kicsoda. Aha. Jó, azt hagyjuk. Szeretném, hogyha... adná nekem sok pénzt. Mert a pénzt azt szeretem. 9 pont. 7200 pénz. Kérem ide összes pénzt. Jó, mennyi pénzem van még? Mondjuk, hogyha a hollandok már nem fizetnek, ők a másik leggazdagabb. Ja, nem szabad. Nem szabad. Jó? Ebbe a hibában ezt feladjatok bele, hogyha játszatok, hogyha pénzt kértek, tehát háborús sarcot kértek, úgymond. Háborús jóvátételt kértek. Lényegében ezt lehet így annak hívni a játékba. És egy adott nemzettől kértek, akkor gondoljatok arra, hogy elérhető legyen, üthető legyen, mert ha nem, akkor állóháború lesz belőle, nem fog leketyegni a warscore, és egyszerűen muszáj leszel az adott feltételekkel, vagy egy sima fegyverszünettel kiszállni a buliból. Jó? Tehát erre érdemes odafigyelni. És jönnek a britek. Ullala! Jönnek a britek. Nagyon jó lesz. Na ezt viszont a következő részre hagyom már. Jó? Tartok egy 10-15 perc szünetet, aztán visszatérek, ezt a részt most lezárom. Jó, a mai nap is így fog ez kinézni. Jó, tehát nagyjából egy 1 óra 70-80 percenként egy 10-15 percre elmegyek. A stream lezárásra kerül, és utána újra el fogom indítani a streamet. Aki bekövetett, annak alapból ki fog menni a jelzés, hogy ugye élőben vagyok, jó, és ezt fogok csinálni nagyjából délután 4-ig, tehát nagyjából egy 4-5 részre lehet nálam most így ezen a napon számítani. Na hát köszönöm, aki velem tartott, várlak vissza titeket akkor egy 10-15 perc múlva, aki még nem tette meg, kövessen be, iratkozzon fel a YouTube csatornámra, csekkoljátok azt is, hogyha tetszik, és szeretitek ezt a stratégia műfajt, vagy magát akár ezt a tartalmat. Köszönöm szépen! Jövök vissza. Addig is legyetek jók, és tudjátok, Maja Games. Mondj igent egy kis kikapcsolódásra. Na sziasztok!